nagyszabású zenei produkcióval kezdődik a Mohács 500 emlékév 2026-ban. Madarász Iván zeneszerző művében a klasszikus zene mélységét és a rockzene szabadságát ötvözte a dob átütő erejével, amely látványos vizuáltechnikával és professzionális tánckarral nyújt egyedülálló élményt mindazoknak, akik január 10-én ott lesznek a Városi Sportcsarnokban. Madarász Iván zenész, zenetanár, zeneszerző álma válik valóra 2026. január 10-én nagyszabású, látványos produkciójának is bemutatójával, a Mohács 500 emlékév nyitányaként. Igen, egy álom produkción válik remélhetőleg most valóra, Madarász Szimfonik. Hát ez egészen a gyerekkoromig nyúlik vissza, csak akkor még nem gondoltam, hogy majd egyszer csinálok egy ilyet. Az Oroszlán király mesének a zenéi, dalai, azok fogtak meg nagyon. Később már az Elton Johnnak a munkássága, ugye ő nagyon sok motívumot írt ebbe a mesébe, és az Oroszlán király rajzfilmet azt megfilmesítették, és ott hallottam ugyanezeket a zenéket, amit gyerekkoromban, de teljesen más hangszerelésbe, gyönyörű szimfonikus zenekarral, és valahogy akkor így bedurrant nekem az, hogy na hát nekem ez elképesztő, hát nekem kell egy ilyet csinálni, valami sajátot, az nagyon fontos, hogy sajátot, és utána néztem a dolgoknak, és Hans Zimmer filmzeneszerző volt ennek a Oroszlán király átiratnak az elkövetője, ami későbbiekben kiderült, hogy én már Svájci Zeneakadémia tanulmányaim során is hallgattam a Hans Zimmert, csak nem tudtam, hogy Hans Zimmert hallgatok, úgyhogy ebből a zenei irányzatból indult ez az egész dolog. Teljesen gyerekkorom óta dobfelszerelésen játszom, dobfelszereléssel foglalkozom. Ezt valahogy kaptam az égiektől, ezt a tehetséget, hogy játszhatok ilyen hangszeren. Világéletemben ez érdekelt. A svájci tanulmányaimat, tehát a svájci tanulmányaim előtt a művészeti gimnáziumba érettségiztem klasszikus ütőhangszereken, klasszikus ütőhangszeres szakon. Ezt követően felvételt nyertem Bázelbe a Zeneakadémiára, szintén klasszikus ütőhangszerből, későbbiekben már az úgynevezett kortárs-zene Neue Musik, ami nem egészen az én világom. Tehát az valaki ezt szereti, van benne érdekesség, de nekem, tehát mondtam, a dobfelszerelés, és ez a fajta monumentális rock, szimfonikus hangzás, ami fontos volt. Amikor Svájcból én hazajöttem, akkor a jazz tanszakon folytattam Székesfehérváron a tanulmányomat, már dobfelszerelésen, ott is végeztem. Emellett számtalan zenekarba, produkciókba játszhattam, és akkor évről évre így kialakult bennem, ahogy idősödtem is, meg komolyodtam, hogy össze fogok rakni egy ilyen álomprodukciót. Mi volt az első szám, amelyet te szereztél, hangszerelted, és úgy gondoltad, hogy akkor ez lehet egy nyitányszám ebben a nagy monumentális műben? Most már mondhatom, hogy a Madarász Szimfonik produkció, ez a zenei irányzat, amit mi most képviselünk, rock szimfónia nevezzük így. Ez úgy alakult, hogy nekem van egy munkahelyem a mohácsi Pándi Kálmán otthonba, zeneterapeutaként, zenei foglalkoztatóként dolgozom ott. Valahogy a dobszerkóra visszatérve, ez mindig is egy különleges hangszer, egy gyönyörű hangszer a színpadon, és én úgy elhatároztam magamban, most már egy kimerem mondani, hogy szeretnék olyan dolgot csinálni, ami még nem volt. És én a Pándi Kálmán otthonba összeraktam egy 25-30 főből álló dobzenekart, pszichiátriai betegekből, és csak az elején használtam ilyen tradicionális, megírt jellegű műveket, később áttértem ott is a saját művekre, és ott születtek meg tulajdonképpen az első olyan darabok, művek, ami teljes mértékben megállta a helyét egy rock-szimfóniába. Egy rock-szimfonikus hangzás volt, annyi, hogy a dobokat kicsit kiemeltem. Most azért 25-30 ember, amikor megüt egy kongát, az akármilyen ritmust üt, sima negyedeket, tákat, az mindig orbitálisan szól.
és a Pándi Kálmán otthonnak volt a 70. évfordulója, és én oda írtam egy nyitányt, az Overtür első tételét, amit ott mutattunk be. És tulajdonképpen ezzel az első dallal született meg a Madarász Szimfoniknak az első olyan dala, amit későbbiekben meghangszereltünk Füzi Máté zenésztársammal, hangszerelőtársammal, és ezt szépen sorba követte az összes többi dal. Most, hogy említett, hogy a Pándi 70. évfordulón hangzott el a legelső darab, az Overtür nyitány, akkor azt tulajdonképpen mondhatjuk, hogy ez nem egy régi, tehát nem, mit tudom én, 10 éves darabokból áll össze, hanem ez 3 éves történet önképpen, amiről beszélünk. Lényegében igen, tehát ez a legöregebb darabom, ha már így veszük. Valahogy kaptam egy olyan lendületet, hogy tulajdonképpen a koncerten föl fog szólalni 10-12-13 darab teljes szimfonikus, rock-szimfonikus mű, több mint 100 fővel fogjuk előadni. Volt olyan, amit 4 hónappal ezelőtt írtam meg is hangszereltük. Tehát ez egyszerűen valahogy mindegy varázsütés lecsapott, és na most írni kell, jött az ihlet, és megcsináltuk. Tehát megvolt az első próba, hallottam a saját dalaimat, hogy szól. Ez leírhatatlan, amikor az ember a saját szerzeményét hallhatja. Említetted, hogy több mint 100 fő zenekar fog majd fellépni itt a színpadon. Milyen zenészek ők? Hogyan kerültél velük kapcsolatba? Könnyű összeszedni ennyi zenészt? Nem könnyű. És nem azért nem könnyű, mert rengeteg zenész van. Nagyon-nagyon sok a zenész a környéken, de nagyon megosztó ez a stílus, amit mi most csinálunk. Vannak a klasszikus zenészek, és vannak a könnyű zenészek. A könnyű zenébe tartozik a pop-rock, tehát az igazából a mai zenék, amik szólnak, amiben dobszerkó van, így szoktam mindig mondani. És nekem ez a pályám, a könnyű zene. De nagyon szeretem a klasszikus zenét. És valahogy a művészeti tanulmányaim alatt a klasszikus zenész az nagyon-nagyon a komoly zene, a klasszikus zene, hát ott a gitárnak a visítása szóba se kerül, semmiféleképpen, meg dobszerkó nem, hát ott gyomorba ütő nagy dobhang az nem. És valahogy ez engem így nem hagyott nyugodni. Nem lázadtam ellene, meg elfogadtam, mindig elfogadtam, és ahogy tényleg így múlt az idő, egyre jobban megszerettem a klasszikus zenét, azokat a gyönyörű dallamokat, az érzelmek kifejezése. Hát mondom, én ezt összekeverem. És akkor született ugye egy produkció, és na ehhez kerestünk mi, tehát megvoltak már a felvételek, stúdióba összeraktuk, ehhez kerestünk zenészeket. Hála a Jóistennek, hogy annyira pozitívan zajlott az első próba is, hogy én nem is gondoltam volna, hogy azok az emberek, akik valaha tanáraim voltak, egyszerűen elismerték ezt a munkát, és azt mondták, hogy hát ez egy álomprodukció, hát ez úgy szól, ők nem is gondolták volna, hogy ilyen létezhet, és hogy ez mekkora zseniális dolog, és még egyszer kihangsúlyozom, hogy saját szerzemény, és szerintem ez a csúcspontja a dolognak, hogy saját szerzemény. Sokat játszottam én is olyan kottákból, hogy Morricone neve volt odaírva, és most tök jó volt látni, hogy Madarász Szimfonik van odaírva, úgyhogy mindenféleképpen ez egy nagyon jó dolog. A zenészek mellett láthatunk-e majd mohácsi vagy helyi fellépőket? Igen. A koncertemen meghívtam, első sorban elmondanám, Szulák Andrea és Jan Zakata, a művésznő fogja erősíteni a produkciót, és emellett Cselinác Márkó, Kéméndi Tamás, Trillák kórus, zeneiskolából a Trillák kórust meghívtam, ami nagyon aranyosak voltak, mert bevállalták, és nagyon köszönöm nekik, hogy bevállalták ezt, ami egy olyan, úgy mondanám, hogy egy monumentális kórus hangokat, mert nem megszokott, amit ők most elő fognak adni. Tehát nekik is ez az első. Ugye vannak kisgyerekek benne, kissé nagyobb gyerekek, és nagyon szokatlan nekik, de nagyon tetszik nekik, és hát ők is fogják erősíteni elég nagy létszámmal ezt az egész produkciót. A rockzenekarban Keszler Péter, Popovics Péter,
Svraka József, Herbst Ákos, sok tanítványok föl fognak lépni, a Schneider Lajos Művészeti Iskolának a ütő tanszaka kompletten föllép, a siklósi növendékeim is föllépnek, Pándi Kálmán otthon dobzenekarát egybe fogom rakni. Lesz olyan pont, amikor talán még 150-en is leszünk a színpadon, úgyhogy eléggé izgalmas dolog lesz. Megvolt az első próbátok, úgy ámblok. Hogy tetszett neked mint írónak, szerzőnek, résztvevőnek, és hát gondolom, hogy azért rendesen izgalom van a gyomrodban minden egyes ilyen alkalom után, egészen addig, ameddig ez le nem fog zajlódni. Nagyon vártam a próbát, nagyon-nagyon vártam. Én ugye itt most kicsit fordítva működik a dolog már a mai technikának köszönhetően, tehát stúdióban már hallottam a dalaimat, ahogy összeraktuk, hogy körülbelül mi várható, mi fog szólni. Most, amikor az első, ezt nem fogom soha elfelejteni, amikor vártam az embereket a próbára, és hát 80%-ban egyszerre érkeztek, és megláttam ezt a rengeteg embert, mondta, jó Isten, és nincs itt még mindenki. A kórus az például nem tudott részt venni most ezen az első próbán. Hát a Slaminak a nagy termének a közönség részét, a táncparkettet, azt lényegében egészben elfoglaltuk. És fantasztikus volt ezt a rengeteg ütőhangszert egyszerre megszólaltatni, a hegedűknek, a brácsáknak, a csellóknak a hangzása, amihez hozzájött egy rockzenekari kíséret. Tehát elképesztő volt, nagyon-nagyon tetszett, nagyon megható volt, megmondom őszintén, borzasztó megható volt, és mellette meg nagyon-nagyon kapaszkodós volt, hogy a saját dalomat, amit én írtam, a saját ütőszólamomat mereven kottából játszom, és figyelem a karmestert, hogy na ott legyen minden hang, és még csodálkoztam is, hogy ez így de jó szól meg minden, és még a zenész kollégámat azért te írtad, hát nem emlékszel rá? Hát nem emlékeztem rá, hát úgy el voltam ebbe a varázsba merülve, hogy az elképesztő. Mire számíthat az, aki január 10-én ott lesz a Városi Sportcsarnokban? 2026. január 10-én, amikor az emberek belépnek a Városi Sportcsarnokba, akkor nem a Városi Sportcsarnokba fognak belépni, hanem merem remélni egy olyan álom átalakulásba, abba cakkumpak 3 órába körülbelül, ami egy olyan varázslatot fog mutatni, egy összművészeti alkotást, ami érzelmek kifejezését jelenti, egy látványt, egy hangzásvilágot. Itt el szeretném azt mondani, hogy amit kínálunk, tehát ami itt most látható lesz, mivel hogy egyedi produkcióról van szó, teljesen egyedi vizuál látványsót tervezek, olyan kivetítést, olyan filmszerű kivetítést, ami teljesen sajátosan íródott néhány műbe, és ezt erősíti egy profi táncosokból álló tánckar Kis Henrietta vezetésével, ami pluszba kiemeli a zenéknek bizonyos olyan motívumát, amit esetleg tánccal meg lehet jeleníteni. Lesznek olyan dalok, ahol a képanyag és a tánc együttesen emeli ki az érzelmeket, a történéseket. Ehhez hozzá csatolódik egy olyan zenei hangzás, meg látvány, ami szerintem az embereknek a tetszését el fogja nyerni. Ugye októberben sajtótájékoztató keretében indult el tulajdonképpen a jegyértékesítés is. Kicsit meséljünk arról, hogy hol lehet jegyet vásárolni erre az eseményre. Jegyeket a tixa.hu oldalán vásárolhatjuk meg. Jelenleg most még úgy mondom, hogy digitálisan, tehát interneten tudjuk vásárolni a jegyeket. Minden jegy helyjegyes, tehát ha akár a Facebook oldalon, Madarász Szimfonik oldalra, vagy a Madarász Iván oldalra fölmegyünk, az tulajdonképpen az egész oldal erről szól, tehát rákattintunk, ott van a jegyek.hu, vagy benn van a link, megjelenik a Tixának az oldala, jön egy felület, ahol le van írva a produkció, egy-két információ róla,
és olyan van, hogy helyfoglalás. Arra kell rákattintani, és meg fog jelenni a városi sportcsarnoknak a jegytérképe. Föltérképeztük az egész sportcsarnokot, tehát oda lehet jegyet venni, ahova az illető szeretné. Több fajta jegy van, 3-féle VIP jegyet lehet vásárolni. A VIP jegyekhez természetesen egy ajándékcsomag jár, külön bejárattal, minden információ le van írva. Vannak a szektorjegyek, oldalsó szektorjegyek, a hátsó szektorjegyek, mindegyiknek külön ára van, ott minden információ megtalálható. Az exkluzív koncerten neves előadók Janza Kata és Szulák Andrea mellett a helyi fellépők, közreműködők sorát a zeneszerző lánya, Madarász Mira Milla is erősíti.